Igen, és hát egyre népszerűbb nem csak a sportág, hanem maga a hobbi motorozás is. És akkor beszéljünk a túra és sport motoros szakosztályról. Mit kell rólatok tudni? Milyen versenyeken indultok? Azt tudom, hogy ezeket a kupákat, ezeket te hoztad, ez a ti szakosztályotoknak a gyűjtemény. Hát pontosabban ez az enyém, az összes, mert a többi sportásat nem tudtam elérni a mai napra, és így a kupáikat nem tudták a rendelkezésemre bocsájtani. Ami tudni kell az idei évről, hogy hát kicsit drámaira sikerült, kitűnő eredményeket értünk el, de voltak benne komoly bukások is. Igazából sajnos ehhez az eredményhez, amit már elértünk, ez egy-egy bukás belecsúszik. Óhatatlanul. Tehát, de a végeredmény, tehát ha összességét nézzük a dolgnak, akkor egy bajnokot avattunk. Úgy tudom, hogy az Egyesület életében még nem volt ilyen. A Dánok Trophy 1000, tehát Open kategóriában Hirci Zoltán az első helyen végzett összetettben. Ezt akartam kérdezni, tehát ő országos bajnok lett akkor ebben a kategóriában. Igen, így igaz. Hol rendezik ezeket a versenyeket egyébként, hiszen nem sok pálya áll rendelkezésre itt az országban? Az országban két pálya áll rendelkezésre, az egyik a Pannonia Ring, másik a Hungaroring, utóbbi nyilván ismertebb. Szerencsére épül már Sávonynál egy új pálya, úgyhogy majd szerintem azt is igénybe vesszük. Azon kívül szoktunk még Rijekában is, meg Brnóban is versenyezni. Attól függ, hogy az adott kupa kiírása mit foglal magában. A néző nem biztos tisztában vele, ugye megszoktuk, hogy Talmácsi Gábor személyében elkényeztetnek bennünket jó eredményekkel, most már évek óta. Ez hova sorolható? Milyen kategóriába? Amatőr, profi, félprofi? Hova helyezzük ezt a versenyrendszert? A tagság nagy része az amatőr kupákban indul. De ez az amatőr, ez idézőjeles amatőr, tehát ez egy komoly szint már Magyarországon. Néhány, illetve pontosabban egy versenyzőnk, Nagy Zoltán, egy nemzetközi bajnokságban is indult, ez az Alpok Adria kupa, a 600-as géposztályban indult, és ott ért el eredményeket. A többiek pedig, ahogy mondtam, amatőr, és az amatőr kupákban az élmezőnyben van szinte mindenki, úgyhogy egy örömteli dolog. Most ugye eszembe jutott, ugye a Laci, már beszéltünk a motocrossról pár szót, ott tudjuk, hogy megoldottak az edzés lehetőségek, hiszen saját pályával rendelkeztek ott a csónakház mellett. Ti esetetekben ez hogy működik, hiszen azért itt az országutakat nem nagyon lehet igénybe venni? Hát nem, országutat szerintem egyáltalán nem vesszük igénybe, se hivatalosan, se anélkül. Itt csak is a pályanapok állnak rendelkezésre, azokat kell kihasználni. Vannak úgynevezett licenszes tesztnapok, és azokra el kell menni, ott meg kell tenni a megfelelő gépbeállításokat, futómű beállításokat, és az ember bele kell, hogy menjen egy csomó kilométer, mire azt mondja, hogy most versenyképes vagyok. Itt is van egy stáb, egymásnak segítettek, vagy teljesen magára van utalva a versenyző az adott kategóriában, itt a motorbeállításokra gondolok? Itt az Egyesületen belül egymásnak átadjuk a tapasztalatot. Tehát szerintem ez nagyon jól működik. Aki kicsit rutinosabb, már többet tapasztalt, az segíti a feltörekvő generációt. És jut eszembe itt, hogy szerencsére már egy-két tagunk fia, 11 évesek már próbálkoznak, és jövőre elindulnak a 125-ös kategóriában, amiben ugye a Talmácsi világbajnok lett tavaly. De nem a MotoGP-ben, hanem az itteni magyarországi 125-ös kategóriában. Így, hogy beszélünk erről, hogy felmerül bennem, mondtad, hogy Brnóban, illetve Rijekában, meg hát külföldön is versenyeznek a tagok. Hát elég költséges mulatság ez. Akár még a magyar verseny is ugye feljárni ezekre a nyílt edzésnapokra. Igen, hát ez olyan költség, amit sajnos mindenkinek elő kell teremtenie. Az Egyesület nem tudja ezt támogatni. Tehát ez egyéni szponzorok kellenek, vagy olyan anyagi háttér, ami biztosítja ezt a versenyzést. Igen, hát ugye Laci már mondta, hogy miből él az Egyesület, és mire elég az a pénz. Említsük meg azt is, most itt motorosok vagytok jelen, de ugye hát a nevetekben benne van, hogy Autó és Motorsport Egyesület. Igen, hát az idei évben az autós szakosztályon belül a gokart szakosztály most, ami a húzós rész, ugye Kuminka Attila, Kuminka Krisztián révén, de a Magyar Autószövetség, illetve a Gokart Szövetségen keresztül mi az Autószövetségnek a tagjai vagyunk, tehát oda is fizettük be az Egyesület licenszét, illetve az Attiláik oda váltották meg a licenszeket. De a Gokart Szövetségen belül akkora
átalakulások történtek, hogy szinte levédik a Gokart szövetségen belül, hogy az autószövetségnek nem adnak ki versenyeket, illetve mindenféle trükköt bevetnek annak érdekében, hogy akik jó képességűek, de nem akkora háttérre rendelkezők, ne tudjanak olyan helyzetbe kerülni, hogy esetlegesen a tehetősebbeket egy ügyes srác, az úgy, mint tavaly a Krisztiánnak a fia, ugye bajnok lett ebbe a junior kategóriába. Most az idén nem sikerült rajtrácsra állnia, mert az anyagi helyzet nem engedte meg ezt. Jövőre viszont szekszárdi versenyző srác jelezte, hogy kipróbálná magát autóversenybe, úgyhogy reméljük, hogy az autós rész is most beindul. Utána érdeklődünk, hogy működik a Suzuki Swift kupa, illetve a többi ilyen amatőr gyorsasági kupák túlnyomó részt. Egyébként most eszembe jutott, hogy nekem az is ritka, hogy így egymás mellett van autó, motor, illetve hát a motoron belül is ugye a motocross, az enduro, vagy a túra és a sportmotoros szakág. Egyébként a megyében egyedül vagytok, vagy van esetleg máshol ilyen egyesület, tudtok-e ilyenre? Nincs a megyében ilyen. Itt, tehát nincs megyei szövetségetek végül is erre? Nincs, de Dél-Dunántúli régiónak a legnagyobb ilyen technikai motorsport tevékenységet folytató, tehát automotorsport tevékenységet folytató egyesület létszámba is, meg versenyzőben is. Ez ott bizonyosodott be, hogy amikor a szekszárdi autószakákba indulni szerető srác, aki ugye 2009-ben nevezne, az mondta, hogy alig talált olyan egyesületet, aki mindenféle olyan jogkörrel rendelkezik, mint mi, rendesen be van jegyezve, minden papírjai teljes mértékben rendben vannak, tehát ez mind vám és pénzügyi őrség, mind APEC, mind országos előítéletbe, tehát jó elfogadott az egyesület. Ebből adódik az, hogy az autósok, a gokartosok, a motorosok jó viszonyban vannak, tehát baráti viszony van. Tehát nem csak sport, hanem baráti viszony van.